Sziasztok! A héten mondanak talajmenti fagyokat, és bizony-bizony én már kiültettem a krumplit, és már egész jól elkezdett előbújni a földből. Ez most egy cserép, de itt a talajba is azért megtalálható itt-ott a krumpli, és nem szeretném, hogy elfagyjon. Leginkább ez a kis hajtása, mert igaz, hogy nagy kárt nem fog neki okozni, viszont visszaveti a fejlődésbe. Emiatt most beszeretnék mutatni nektek néhány olyan kis trükköt, amit, hogyha van lehetőségetek, szerintem csináljátok meg, hogy a krumplit megóvjátok a korai fagykároktól. Talán az egyik legegyszerűbb módszer, hogyha rádobunk egy polikarbonátot, kicsit lesúlyozzuk, és már meg is van a fagyvédelem. A következő megoldás, rádobunk egy kis geotextilt, természetesen lesúlyozva, hogy a szél ne vigye el. Igazából, hogy most egy kicsit sötétben marad néhány napig a krumpli, semmi probléma. Ez arról szól, hogy fagyvédelemmel lássuk el a növényt, és hogy ne essen vissza a fejlődésbe. Az előző kettő az kicsit költségesebb volt, mert valamikor meg kellett venni a polikarbonátot és a geotextilt. Egy fekete szemetes zsák. Szerintem ez minden háztartásban van, és nagy valószínűséggel, hogyha így rátesszük, ez is bőven elegendő védelmet tud nyújtani a krumplinak, hogy ne fagyjon el a fiatal hajtása. Látjátok, hogy levettem a rácsot, ami védte eddig a Sofitól, de majd később visszarakom. Az egyik megoldás, hogy simán csak így földet teszel a palántára. Ezt én annyira nem szeretem, mert a víz azt le fogja tudni mosni, hogyha esetlegesen jön egy eső vagy valami hasonló. Emiatt én első lépésben betakarom méghozzá olyan fűnyesedékkel, amit gyepszellőztetéskor szedtem össze, és hát eddig egy ilyen kisebb tárolón pihentettem, így, és ezzel betakarom, ez lesz neki a paplan. Ettől kezdve már nem kell félnem attól, hogy az eső lemossa, mert maga az eső, hogy így ráesik, az maximum egy kicsit összetömöríti, de nem fogja lemosni. Utána, hogy a szél ne tudjon könnyedén elfújni, rostált kerti talajjal megszórom. Nem kell vastagon, pár centi bőven elég, és mint valami kis sírhalom, már meg is csinálom. Most meg fogom csinálni az egészet, és ezzel fogom megvédeni a krumplit attól, hogy elfagyjon a teteje. Mint mondtam, a gumóknak nem lett volna baja, viszont én szeretnék minél hamarabb új krumplit enni, emiatt inkább egy kicsit most előre dolgozok, és megvédem a krumplikat. Na hát el is készültem, visszaraktam ezt a rácsot, mert a Sofi most itt érezni fog illatokat, azaz még inkább kíváncsibb lesz, szóval inkább biztos ezt visszaraktam, hogy ne nagyon kaparásza ki nekem itt a krumplikat. De ha már itt vagyunk, akkor megmutatom hát ezt a szegény paradicsomot. Néhány napja indítottam egy kísérletet, hát nem a legjobb időintervallumban, mert látjátok, hogy azért szegényke egy kicsit hát bekékült, belilult. Ez nagy valószínűséggel sok hatás, és hát őt ezzel a kis PET palackkal védem, és ez van rajta esténként, és ezzel próbálom megvédeni a nagyon nagy hidegektől. Csak egyetlen egy probléma van, hogy ezt a PET palackot minden reggel ki kell venni, mert szintén felforralja a levegőt. És nem csak az ágyásba kell figyelni a krumplinak a védelmére, hanem bizony-bizony a cserépbe nevelt krumplikra is kell odafigyelni. Szóval ez is kap ugyanúgy fűmúcsú takarást, egy kis földet, és akkor így várjuk a hétvégi mínuszfokokat. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!